Szia, nagyon örülök, hogy most hallgatod ezt a videómat. Cici vagyok, 30 éves. Kereskedelmi szakon végeztem, és dolgoztam is ebben a szakmában, de hamar rá kellett jönnöm, hogy ez nem az én utam. Mindig is olyan csajos szakmák vonzottak, mint a fodrászat vagy a kozmetika, de a szüleim más irányban tereltek, sokan vagyunk így ezzel. Amikor megláttam, hogy mások hogyan próbálnak szerencsét az MLM-ben, gondoltam, én is belevágok. Nem csak pár hónapig, hanem akár másfél évig is benne voltam, és rengeteg pénzt fektettem bele, de az eredmény messze elmaradt a vártól. Kevés volt a haszon, sokszor inkább fárasztó volt, hogy másokat kelljen rábeszélni, rendelésre ösztönözni. Viszont közben rengeteget tanultam a social médiáról, mert valljuk be, ki nem görgeti naponta a TikTokot, az Instát vagy a Facebookot. Ha már úgyis unaloműzésből vagy szórakozásból több órát töltünk a telefonunkon, akkor miért ne lehetne ezt pénzkeresésre is fordítani? Nem csak nézni mások sületlenségeit, hanem komolyabbra venni a dolgot és építeni valami igazán értékeset. Ezért kezdtem el digitális marketinget, ami számomra a szabadságot és az önállóságot jelenti, hogy én irányítsam az időmet és a bevételeimet. Ha szeretnéd te is ezt az utat, nézz körül nálam, és szívesen segítek az első lépésekben.